Sziasztok! Ebben a videóban azoknak a kezdőknek szeretnék segíteni, akik önállóan szeretnének tapétázni otthonukban, de talán egy kicsit bátortalanok, és nem mernek belevágni, nem tudják, hogy hogyan kezdjék el a projektet. A videó tartó pillérje egy korábbi munka lesz, csak ugye ott az volt a baj, hogy a munka vége felé már elég kevés időt tudtam szentelni a videózásnak, emiatt így utólag kell kiegészítenem, és remélem, hogy nem lesz nagyon kaotikus, de ha nagyon össze-vissza lesz, azért előre is bocsánatot kérek, nagyon sajnálom, de azért bízok benne, hogy nem lesz annyira unalmas. Mindenképp nézzétek végig, és írjátok meg a véleményeteket. Na, de nem is húzom, szaporítom a szót, vágjunk bele! A legtöbb flisztapétát, mert a vastagabb flisztapétákat nem kell előfesteni, viszont ez egy eléggé vékony tapéta. Vannak olyan vékonyabb anyagú flisztapéták is, amiknél érdemes előfesteni az alapfelületet, ha foltos, és nem egyöntetű, mert a foltos részek átvilágítatnak a tapéta alól. Ugye itt mutatom is, látszik, hogy ha oda rakom mögé a tapéta cetlit, akkor látszódnak rendesen a sötét foltok. Ezt a három falat előfestem. Tegnap nem is mostam ki igazából a henger, csak így letakartam a fóliába, benne hagytam egy kis anyagba. Úgyhogy ezt szépen lefestem, a három falat. Amíg az szárad, addig itt a macerás részt el tudom kezdeni tapétázni. Meg ugye majd vízimértékkel szépen kirajzolom, illetve meghúzom ceruzával a tapéta magasságot. Oké, na, hát venni fogok mindent videóra. Azt nem ígérem, hogy nagyon részletes beszámolót fog közbe tartani, de ha szükségét érzem, akkor majd utólagosan alábeszélek, illetve elmondom, amit csinálok. És természetesen, hogy szükségét érzem, úgyhogy itt meg is állítom a videót. Ugyanis munka közben a vége felé már egyáltalán nem volt időm, de ezt már elmondtam. Nem volt időm felvételt készíteni a tapéta szabásáról, a tapéta méretre vágásáról, de most van egy nagyon jó kis vágóképünk, ezen be tudom mutatni. A tapéta szabásánál első lépésben megállapítom a tapétázni kívánt felület magasságát. Ugye ez sarkos mennyezeteknél nem mérvadó, mert ott a sarokban vágjuk a tapétát, viszont itt ezt a klasszikus tapétázást fogjuk csinálni, mert hol kell kialakítású a sarkunk, és ugye egy olyan 25-30 cm-rel lejjebb engedjük a tapétát, és a végén majd bordűrrel lesz zárva. Szóval kijelöltük a magasságát, szépen meghúzom vízmértékkel körbe, illetve hát ott, ahol a tapéta fog kerülni, és nyilván ezt két személybe lehet csinálni, csapózsinórral is gyorsabb. Én egyedül dolgozok, jó barátom a vízmérték. Ezután megtervezzük, hogy hova esnek a tapétasávok. A pontos magasságunk 248 cm, de mivel vágni kell a tapétát alul felül, hogy kényelmesen tudjam vágni, rászámolok úgy, hát 5-6 cm-t, így durván 255 cm-re vágom a tapétát. Ugye mondtam, hogy nincs tökéletes sarok, ezért egy kicsit vissza fogom kifüggőzni, tehát nem 53 cm-re függőzöm, hanem csak 48 cm-re. Ezt követően a következő sáv tapétánk szintén 255-ös lesz, ami egy kicsit belóg az ajtó fölé. Ezután jön egy 55 cm-es tapétacsík az ajtó fölé, majd ez, az előzőnek a tükörképe szintén 255 cm-es lesz, és végül jön még 6 darab 255 cm-es tapéta sáv a sarokig. Ahogy szoktam mondani, nincs két egyforma felújítás, és ezúttal szeretnék nektek mutatni egy rossz példát is. Ha nálatok a tapétacsíkok felosztás, akkor a képen látható módon alakul az ajtótok melletti tapétacsík. Azt javaslom, hogy kezdjetek inkább egy fél csík tapétával, mert szinte képtelenség ilyen keskeny tapétacsíkkal szép egyenesen tapétázni, és fennáll ugye az a veszély is, hogy amikor kihúzzátok ezt az vékony csíkot, akkor elszakad a vastagabbik részénél, illetve a szélesebbik résznél, ahol össze van kötve,
nagyon könnyen el tud szakadni, úgyhogy nem érdemes ezzel rizikózni. Igen, az ajtó és az ablak minden alkalommal csukva van tapétázáskor. Ha valaki nagyon nyitogatja az ajtót, rá kell szólni, hogy stop, baby, be kell csukni, mert ha húzat van a helyiségben, az negatív irányba be tudja befolyásolni száradás közben a tapétát, szét is nyílhat, bár a fleece tapéta az egy mérettartó tapéta, de például a papír tapétáknál az illesztésnél nagyon könnyen szétnyílhat, hogyha nem volt korábban makulatúrázva. Mindig csukva van ajtóablak, tapétázáskor és tapétázás után is minimum másnap reggelig, hogy szépen, egyenletesen tudjon kiszáradni a tapéta. Ugye nyáron nem tudjátok beállítani a hőmérsékletet, az ideális hőmérséklet az úgy 18-20-22 fok, de inkább 18-20, az az ideális hőmérséklet tapétázáskor. Viszont ha télen tapétáztok, és a csövek környékét, a csövek mögött, vagy a radiátor környékét csináljátok, akkor előtte egy pár órával érdemes letekerni a fűtést, ugyanis ha meleg környéken dolgoztok, illetve fel van melegedve a fal, nagyon gyorsan elszívja, elszárítja a tapétaragasztót, és nem lesz időtök beleragasztani a tapétát, és a kínlódás az egész, szóval érdemes letekerni a fűtést. Aztán ugye, hogyha kész van, szépen fokozatosan vissza lehet tekerni, de mindenképp jobb egy ilyen, egy alacsonyabb hőmérsékletben csinálni, könnyebb. Oké, most szeretném nektek megmutatni, hogy én mire szoktam odafigyelni tapéta szabáskor, fleece tapéta esetén. Nézzük! Az első kérdés ezzel kapcsolatban szerintem az, hogy min szabjuk a tapétát. Nyilván ezt legjobb esetben tapétázós asztalon szoktuk csinálni, mert az a legegyszerűbb, ugye az asztal szélén centiméter pontosan fel van tüntetve a méretezés, ami mellett csak ki kell gurítani a tekercs tapétát és méretre lehet szabni, de gyanítom, hogy aki az én csatornámat nézi, annak nincs otthon a birtokában a tapétázós asztal, úgyhogy erre szeretnénk most nektek mutatni egy trükköt, egy nagyon egyszerű trükköt. Minden házban van ajtólap, leemeltek két teli ajtólapot, és rárakjátok egy asztalra, vagy esetleg bakra, szépen egymás mellé toljátok, és azon ki lehet húzni egy csík csík ragasztószalagot, és azon így szépen fel lehet rajzolgatni. Én 10 centinként szoktam, fel lehet rajta rajzolgatni a méretezést. És akkor nem kell minden egyes tapétánál mérni, emellett szépen ki lehet gurítani a tapétát, és akkor egyszerű, rugalmas, dinamikusan halad a tapéta szabása. Ha nincsen például asztal, vagy ajtó, vagy éppenséggel nem akarjátok leemelni, mert macerás, akkor ezt a tapéta szabást meg lehet csinálni a padlón is, a parkettán is, vagy medlakén, bármin, csak arra kell figyelni, hogy szép, tiszta legyen, előtte fel kell takarítani, porszívózni, vagy fel is mosni, akár a lényeg az, hogy szép, tiszta legyen, nehogy megsérjen a tapéta, vagy bemocskolódjon. A videóban biztos láthattátok, hogy a mennyezet és a fal találkozása hol kell kialakítású, nem pedig sarkos. De ettől függetlenül, ha sarkos, ha hol keres, mert ugye most hol keres lesz, és bordőrrel lesz elválasztva a tapéta, mind a két esetben rászoktam a tapéta tetejénél és az aljánál is a vágás miatt rászoktam hagyni egy 2-3, esetleg 4-5 centit, hogy könnyebben lehessen vágni. Tehát, hogy értsétek, hogy miről beszélek, mutatom, hogy itt van a nulla, és én kb. Hát, nem is kell 5 centi, elég egy 3 centi. Így szoktam kb. Indítani a tapétát, be is jelölöm, hogy majd itt lesz a vágás, ugye? Persze ezt nem muszáj bejelölni, esetleg az első csík tapétánál bejelöljétek, utána ugye, mivel illesztős tapéta, úgyis úgy fog jönni sorba, hogy az annak jönnie kell, tehát nem kell minden egyes csík tapétánál ezt bejelölni. De én most itt bejelöltem, hogy lássátok, hogy itt lesz majd a vágás, mert ugye vágunk alul is, fölül is, és itt lesz majd a vágás szépen. Tehát, hogy ennyit rá szoktam hagyni, hogy kényelmesen lehessen vágni. Úgy szoktam kigurítani a tapétát, hogy ide a szélére ráteszek valami nehéz súlyt, hogy ne csúszson el a tapét, amiközben gurítom ki. Mindegy, hogy mit, valami nehéz súlyt, ami kéznél van, mondjuk egy 50 kilós súlyzót,
de ez csak hülyeség volt, egy másfél kilós is elég, vagy egy darab vasút is, így teljesen mindegy, a lényeg, hogy ne csúszson el, és akkor szépen kigurítom színével, mindig a színével gurítom ki, és közben ellenőrzöm a tapétát, hogy nem van rajta valami nyomtatási hiba, vagy esetleg megsérült a tapéta raktározás során, és hogyha esetleg ilyet találok, azt félreteszem, és utána visszamegyek a tapéta szakközletbe reklamálni, hogy cseréljék ki a tapétát. Nagyon-nagyon fontos, és majdnem elfelejtettem mondani, hogy minden egyes alkalommal tapétázás előtt ellenőrizzétek le a tapéta tekercsek színszámát és gyártási számát, ugyanis előfordulhat, hogy egy bizonyos tapétából létezik 5-6 fajta színárnyalat, és az 5-6 számjegyű színszámból csak egyetlen egy a különböző, úgyhogy ezt mindig precízen le kell ellenőrizni már a tapéta szaküzletbe is, még vásárlás előtt, nehogy belekerüljön a csomagba egy különböző színszámú tapéta, mert sokszor olyan kicsi a színárnyalat közöttük, hogy szinte szabad szemmel észre se lehet venni, viszont amikor már fent van a falon a tapéta, akkor azért úgy elég szarul néz ki. Ugye nekünk most jelen esetben 255 centis tapéta kell. Ugye a 255 centi már ráhagyással van, itt már nem kell hosszabbra ereszteni a tapétát, egészen egyszerűen csak szépen illesztjük a végét, illetve a szélét, szépen együtt fusson a széle, így derékszöges lesz a vágásunk, és nincs más hátra csak, hogy levágjuk a tapétát. A második sáv tapéta szabásánál először is megkeressük az illesztést, az illesztési pontot, ami kérem szépen meg is van. Ha ez megvan, igen, ez megvan, akkor újra rárakunk egy nehezéket, és a tapéták illesztésük alapján 4 csoportba sorolhatóak. Ugye ezeket az illesztési fajtákat le tudjátok ellenőrizni a tapéta csomagolásán, piktogram formájában fel van tüntetve. Ugye van az egyenes illesztésű tapéta, van az eltolt illesztésű, van az illesztés nélküli, és van a buktatott illesztésű. Ugye ezeknek az illesztésének a fajtáit, illetve az illesztések távolságának a méretét meg tudjuk nézni a tapéta csomagolásán, de ettől függetlenül az illesztési próba alkalmával meg tudjuk határozni, illetve le tudjuk ellenőrizni ezeknek az ismétlődő mintáknak az illeszkedését, illetve a minták hosszúságát. Ugye egyenes illesztésű tapétáknál nincsen probléma, ez korábban a felvételen láthattátok, ugye ott egyenesen halad a tapéta minta, teljesen egyszerű, viszont vannak az eltolt illesztésű tapéták, amikor minden második tapétacsík fél mintára van eltolva az előző tapétacsíkhoz képest. Ugye ezeknél az eltolt illesztésű tapétáknál nagyon gondosan kell elvégezni a tapéta méretre vágását. Bár vannak gyártók, akik a tapéta hátoldalán apró nyilakkal, apró jelölésekkel megjelölik az illesztések találkozását, de ettől függetlenül célszerű fél minta elemet nagyon gondosan kimérni egy másik tapéta tekercsből, majd két tekercsel dolgozva kell leszabni a csíkokat, és ügyelni kell a minták indulását jelző nyilak találkozására. Ez egy kicsit komplikáltabb tapéta típus, de ha az ember szerez egy kis rutint, akkor nagyon gyorsan bele lehet jönni. Miután leszabtam egy tapétát, tehát minden egyes tapéta csík leszabása után a bal felső sarokba, kérem szépen, felírom a tapéta sorszámát. Tehát ez itt az egyes. Ugye itt már leszabtam a másodikat is, tehát kettes. Ugye ez azért fontos, hogy miután leszabtam mondjuk 10 sáv tapétát, vagy 10 csík tapétát, ne legyen káosz, hogy melyik hova jön. Mindig, hogyha leszabok egy tapétát, ugye ezt már láthattátok a videóban, hogy a tapéta szabás
az terv szerint halad. Ugye kijelöltük a tapétasávokat, hogy hova fognak esni, és ugye ezáltal én csináltam magamnak egy ilyen jegyzetet, ugye az egyes csík tapétára 255 cm-nek kell lenni, a másodiknak is, ugye a harmadik csík tapéta, nem tudom, hogy látszik a felvételen, az csak 55 cm, mert az kerül az ajtó fölé, és ugye így terv szerint szabom le a tapétát, és a biztonság kedvéért nem árt, hogyha az ember megjelöli a tapéta sarkánál, hogy konkrétan melyik sorszámú tapétával van dolga. Amikor leszabtam egy csík tapétát, akkor szépen felgurítom, de úgy gurítom fel, hogy a színe kerüljön belőle. Mindjárt mutatom, hogy miért. És ilyenkor, amikor fel van gurítva, kérem szépen, akkor egy darab ragasztóval, szalaggal leragasztom. Persze úgy, olyan ragasztószalaggal, ami nem fogja megsérteni a tapétát. Na, most fel van gurítva, kérem szépen, és akkor itt látszik, hogy ez az egyes számú tapéta, ez a bal felső sarka. Mindig a bal felső sarkát szoktam számozni. Készen van az első csík tapéta szabás, fel van gurítva. Ezt ilyenkor félre szoktam rakni egy tiszta helyre, és akkor így szabom le szépen az összes tapétát, ebben az esetben a 10 csík tapétát, és akkor egymás mellé pakolgatom szépen, hogy tudjam, hogy melyik jön. Annyit még fontos lenne elmondanom, hogy itt apró mintás tapétáról van szó, és a videóban is ugye ilyen fa motívumok, ilyen fa ágak, helyenként fénylő részekkel, zöld és bézs árnyalattal, de ugye az is egy apró mintás tapéta, ugyanúgy, ahogy ez is egy apró mintás tapéta. Ezeknél igazából szinte teljesen mindegy. Nyilván az indítás akkor a legszebb, hogyha egész mintával jön ki a vágásnál, a sarokba, illetve a bordőr résznél. De ha nagy mintás tapétáról van szó, például nagy barokk mintás motívumokról, ahol jelen esetben egy leszabott tapétára, mint tudom, egy 250 cm-es tapétacsíkra három darab nagy barokk motívum esik, akkor nagyon fontos, hogy hogyan pozícionáljuk a tapétát. Olyankor jobban, kicsit jobban oda kell figyelni, és jobban meg kell tervezni nyilván a tapétaszabást, hogy nehogy az legyen, hogy egy barokk mintát félbevágtunk, és akkor úgy indítunk. De ugye ez teljesen logikus, erről szinte nem is kell beszélni, ezt látjátok ti is, ugye ezért erre figyeljetek oda. Felmerülhet a kérdés, hogy hogyan kell kiszámolnunk, hogy mennyi tapétára van szükségünk. Ugye ennek két módja van, én az egyszerűbbiket fogom mondani. Ez egészen egyszerűen terület számítással történik, amikor megállapítjuk, hogy az adott felületet, amit tapétázni akarunk, mekkora, hány négyzetméterünk van tapétázni kívánt felület, és ebből az összegből ki kell vonni egyértelműen a nyílászárók méretét, területét, tehát mínusz ajtó és ablak. Amikor ez az összeg megvan, akkor hozzáadunk 10-15%-ot körülbelül, mert ugye egy ekkora anyagveszteséggel kell számolni, amikor leszabjuk a tapétát, illetve vágáskor is körülbelül ekkora anyagveszteség adódik, úgyhogy ezt hozzá kell, ezt a 10-15%-ot számolni. Viszont persze vannak minta nélküli egyszínű tapéták, ezeknél ez az összeg egy kicsivel lehet, hogy kisebb, de ha nagy méretű, nagy mintás tapétával kell dolgoznunk, akkor nagyon fontos megnézni a tapéta csomagolását, ugyanis a minták közötti távolság mindig fel van tüntetve, ugye ezt hívjuk rapport távolságnak, és a nagy mintás tapétáknál ezekkel a rapport távolságokkal is kell számolni, ugyanis ezeknél akár még 15%-nál is nagyobb lehet az anyagveszteség. Rettenetesen gyorsan telik az idő, ha valami érdekeset csinál az ember. Ahogy néztem, durván 20 perces lesz ez a videó, viszont a következő részben szeretném nektek megmutatni, hogy én hogyan szoktam fleece tapétával tapétázni, illetve szó lesz arról, hogy hogyan szoktam a tapétaragasztót beáztatni, illetve bekeverni.
Ez egy vágatlan videó lesz, körülbelül 40-45 perces, elég hosszú, de fontosnak tartom érzékeltetni, hogy körülbelül mennyi idő telik el a tapétaragasztó felhordása és a tapétacsíkok ragasztása között. Ugye ez nagyon fontos, ezért nem fogom megvágni a videót, illetve nem fogom felgyorsítani. Ha érdekel a téma, tarts velem a következő videóban. Ha esetleg megosztod ezt a videót, azért előre nagyon nagy köszönet. Ne felejtsetek el feliratkozni. Bármiféle kérdésetek, észrevételetek van, azt alul a komment szekcióba írjátok le. Én Festő Csaba voltam, hamarosan újra jelentkezem. Vigyázzatok magatokra, szevasztok!